Hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit, én András vagyok, ez pedig a Filmbarátok és a Tunap Radio Podcast közös kollaborációja, amelyben igyekszünk megtippelni a 2023-as Oscar díj nyerteseket. Ugye ez egy tippjáték, ami már évek óta zajlik a két podcast között, és most a Filmbarátokat nem más képviseli, mint Gergő. Sziasztok! Izgalmas a játék, ugyanis most kicsit másképp adtuk le a szavazatunkat, mint azelőtt. A filmbarátok kérésére jóval-jóval hamarabb kellett tippelni, amikor még ugye sokkal kevesebb egyéb díjátadóra került sor, tehát akkor még nem volt BAFTA, meg nem volt DGA, meg SEG Awards, meg ilyenek, úgyhogy emiatt nagyon kíváncsi leszek az eredményekre, hogy ezúttal ki mire tippelt. Hát ez inkább egy tippjáték lesz itt szerintem. Abszolút. Tehát ez, hogy tényleg szinte hasunkra ütünk, és akkor hát szinte csak az alapján tudunk dönteni, amit láttunk a filmekből. Uh-huh. Igen. Bár ugye mondjuk sok filmet nem láthatunk még akkor, de, de szerintem ez ad neki egy pici extra ízt, meg tulajdonképpen az előző szabályrend szerintem egyértelműen kiderült, hogy abban ti jobbak vagytok. Úgyhogy ideje most már valami érdekesebb kategóriát, Ja. valami nem lejátszottat keresni. Nézzük meg, hogy ebbe hogy megy. Ugye ismét nagy a tét, mert a vesztes csapatnak majd meg kell nézni egy borzasztóan rossz filmet, amit a másik csapat választott neki, úgyhogy tavaly mi voltál a Suburban Sasquatch, amit Igen, megkaptatok tőlünk, igen. úgyhogy Egy fantasztikusan jó audio kommentárt készítettünk róla, úgyhogy már csak amúgy emiatt megéri a content érdekében veszíteni. Ezt nektek is egyszer tudnám javasolni. meglátjuk. Nem, ebbe a csapdába nem sétálok bele, de, Jó. de egyébként tényleg érdekes volt a maga a gála, így pár mondatban beszélnék róla, hogy ugye olyan sorrendben adták át a díjakat, hogy az elején rengeteg díjat a Nyugaton a helyzet változatlan kapott, olyan kategóriákban is, ami egyébként teljesen váratlan volt, például a legjobb zene, meg a látványtervezés, meg ilyenek, és akkor kicsit úgy elkezdtünk izgulni, hogy basszus, mi van, hogyha ez a film kap mindent, tehát, hogy megkapja a legjobb film kategóriájában is, meg másokban is a fődíjat, aztán ugye szépen lassan, amikor átmentünk a forgatókönyvre, meg a rendezésre, akkor ugye a mindenhol elkezdte begyűjteni a díjait, és akkor kicsit megnyugodtunk, mert én azt a filmet tartottam így a legnagyobb esélyesnek, és hát szerencsére azért az Oscar is így gondolta. Elég papírforma volt így, nem? Aha, hát Ebből ilyen a szempontból igen, szempontból. tehát egy-két ilyen meglepetés díj volt, szerintem a színész kategóriában, arról majd beszélünk, de egyébként olyan hatalmas meglepetések nem voltak. Ugye mi csináltunk egy ilyen élő kommentárt a csatornánkon, és egyébként meglepően sokan összegyűltek, tehát én nem gondoltam volna, hogy ilyen 120-130 ember velünk nézi hajnalok hajnalán ezt a gálát, úgyhogy így azt Ez mondom, komoly, aha, igen, 120-130 ember volt. nagyon durva, tehát én se hittem, és Baszki. szinte végig velünk voltak. Úgyhogy így szerintem tök szórakoztató volt, mert ugye a reklámszünetekben is folyamatosan tudtunk a kommentelőkkel beszélgetni, meg reagáltunk az eseményekre, és hát egyébként meg full unalom lett volna ez a gála. Nem volt borzasztóan rossz egyébként, mint a tavaly, meg a tavaly előtt, de inkább ilyen közepesen érdektelen semmi volt. Úgyhogy Gergő, szerintem nem vesztettél sokat összességében, hogy kihagytad. És várj, tehát, hogy a Disney Plus-os streamet néztétek, gondolom, tehát, hogy ugye az egy Igen. jó minőségű és általában működő valami. Hogy ott a reklámszünetekben mi volt? Tehát ti is akkor reklámokat néztetek, vagy egyszerűen csak kiírták, hogy oké, szünet? Nem, csak kiírtak egy Oscar feliratot, és azt néztük, és alatta szólt valami live zene, tehát hogy ennyi volt csak benne. Aha, aha. Úgyhogy... Jó, ilyennek képzeltem el, mert azért így kicsit fura lenne, hogy egy ilyen streaminges izén még reklámok Igen. mennek. Aha. Azt nem És tudom milyen volt a egyébként, műsor? hogy mennyire visszanézhető, bocsánat, tehát ezt még nem Aha. ellenőriztem, hogy utólag is fenn van-e, de mindegy. Fönn van, én néztem Aha, jó, ma. szuper. Tehát így felmentem Disney Plus-ra, és akkor ott ki volt írva, hogy a felvétel visszanézhető. Uh-huh. Igen, a műsort kérdezted, hogy milyen volt maga? Hát, hogy ugye műsorvezető, ugye Jimmy Kimmel volt? Talán. Igen, Jimmy Kimmel volt. Nem tudom, ő szerintem továbbra is először volt a legviccesebb, amikor először volt a host, és azóta így egyre gyengébb. Én annyira nem találtam őt viccesnek, tehát kínos poénokat nyomott, besültek a poénjai, nem tudom, tehát most az, hogy Nem egy berángattak... Ricky Gervais. Hát tehát ő inkább jöhetett volna. Tehát most az, hogy berángattak egy szamarat a színpadra a Bansheesből, és akkor ennyi volt a poén, tehát az nekem nem vicces, meg nem kreatív.
Azt hittem, hogy az IA című filmre reflektáltak inkább. Nem, arra egyáltalán nem. Úgyhogy szerintem ilyen szempontból nem, de legalább a tavalyi évhez képest, ahogy gyakorlatilag azt éreztem, hogy így az akadémia gyűlöli a filmeket, és így hülyét csinál belőlük, meg az animációs kategóriát, meg minden más kategóriát. Most kicsit megint visszatértek ez a filmek dicsőítése hozzáálláshoz, ami szerintem nem rossz. Úgyhogy ilyen szempontból oké volt, de hát egy ilyen standard gála, azt mondanám, tehát, hogy nagy baki nem volt, előadták a dalokat, a Natu Natu az kurva jó volt ismét. Az eredeti előadók adták elő, vagy ott így kik Nem. jöttek? Nem, hát de nem valami amerikai hülyék? Nem, de nem a két eredeti színész, hanem valaki akárki, nem tudom, ott ugrált a színpadon. Azt adtam volna pedig eléggé. Ja. Úgyhogy igen, rohadt hosszú volt, tehát ez is valami, nem tudom, 3,5 vagy 4 óra nettó, és ugye inkább a reklámok miatt tűnik annyinak. Tehát tényleg az, hogy átadnak egy díjat, meg mond valaki egy mondatot, és már reklám van. Tehát, hogy így iszonyat elnyújtottnak érződik az egész, de mondom, így élőben elviselhető volt. És meddig tartottam úgy? Mikor végeztetek? 5-kor? Hiszem 4:30 körül lett vége talán, vagy 3:45, tehát ilyesmi volt belőle. Úgyhogy ja, nagyjából ennyi. Egy tűrhető gála volt, és mondom, én örültem, hogy azért a mindenhol nyert sok díjat. Igen, tehát, hogy az egy annyira ilyen különleges film, hogy amúgy szerintem nem is kellett volna nyernie. Tehát, hogy egyszerűen ez annyira hit or miss, tehát, hogy vagy valakinek nagyon tetszik, vagy nagyon nem tetszik. És így ilyen filmek általában mindig ugye ez a legkisebb közös többszöröst szokták megkeresni az Oscarnál az utóbbi években, és itt meg szinte a legmegosztóbb valamit díjazták, ami nagyon tökös, de nagyon-nagyon kíváncsi leszek azokra az emberekre, akik azért fogják most megnézni ezt a filmet, mert megnyerte az Oscart, és itt széttárják a karjukat, hogy mi a fasz. Hát igen. Tehát egy dildóba ugrálós film az azért vad. Hát igen, meg az a műanyag animatronikus rakún, aki irányítja a szakályt. Ja, igen. Igen, elképesztő baromságokkal van ugye telerakva a film, tehát szerintem ez pont, hogy nem annyira közérthető, vagy nem annyira befogadható sok embernek, de ettől függetlenül szerintem ez egy tökös húzás volt az akadémiát, hogy nem mondjuk a Fabelmans kapta, ami egy ilyen, szerintem ez standard, de választás. Hát az előző díjátadókból kiindulva szerintem talán az volt a legesélyesebb ebből a szempontból. Tehát az illik a legjobban bele ebbe a zöld könyvkoda kategóriába, és ehhez képest meg most ez azért sokkal vadabb. De nem baj, tök király, tehát, hogy emeljük ki az ilyen filmeket. Kíváncsi leszek, hogy marad ez az irányvonal, hogy mondjuk most már eltűnik szépen lassan ez a standard Oscar film kategória, és már így mindent beengednek. Így legyen. Na, de ne húzzuk tovább az időt, térjünk rá szerintem a legfontosabb dologra, magára a tippjátékra. Tehát ugye még egyszer, aki nem ismerné, ez úgy zajlott, hogy nem tudom, a bejelentés után, Oscar jelöltek bejelentése után körülbelül egy héttel mind a két podcast tagjai leadták a szavazatukat, úgyhogy nem tudták, hogy a másik mire szavaz. Ugye 4 túnáp és 4 filmbarátok tag szavazott, plusz Gábor ő egy külön mezőnybe játszik, mert ő Oscar szakértőként hát úgy éreztük, hogy bármelyik csapatot erősíti, az kicsit ilyen Jolly Joker. Úgyhogy hát meg egyedül le tudna győzni szerintem így egész csapatot szerintem. Úgyhogy igazából, ja, tehát hogy ezek a szabályok, és akkor most pedig összesítjük a pontokat, és hát amelyik csapatnak több pontja van, az nyert, és akkor cserébe ad a másik csapatnak egy ajándékfilmet, amit annak a csapatnak meg kell néznie. Egy élményt ad neki igazából. Jó, hát igen, egy experience, az, hogy most ez milyen, az majd eldöntik a csapattagok. Na, első kategória a legjobb rövid film, ahol jelölve volt az An Irish Goodbye, Ivalu, Le Pupille, Night Ride, Red Suitcase, és nyert az Irish Goodbye. Közülünk ezt eltalálta Ákos és Gáspár, a filmbarátok közül pedig Sorter találta el, a többiek a Le Pupille-re szavaztak.
hogy És Lóri is, én Gábor is, se és Gábor találta is. el. Tehát akkor az azt Nem, jelenti, hogy a Túnáp kap 2 pontot, filmbarátok meg 1 pontot. Igen. A következő a legjobb animációs rövidfilm, Best Animated Short. Itt a The Boy, The Mole, The Fox and the Horse versenyzett, The Flying Sailor, Ice Merchants, My Year of Dicks, ezt még mindig imádom, and Ostrich Told Me That Word is Fake and I Think I Believe It. Ebből a kategóriából a The Boy, The Mole, The Fox and the Horse nyert. Itt úgy néz ki, hogy hát egyenlően oszlanak meg a dolgok, mert 3-an találták el a TuneUp csapatból, Lóri, Ákos és András, a filmbarátok csapatból pedig Sorter, Black Sheep és én. Gáspár a Flying Sailorre szavazott, és Freddy pedig az Ice Merchants című filmre. Úgyhogy hát az állás nem változott. 5-4, így az állás. Igen. Jó, akkor a következő a legjobb díszlet, Production Design. Ahogy előve volt a Nyugaton a helyzet változatlan, az Avatar a víz útja, a Babylon, Elvis és a Félbőmen család valamiért. Itt nyert a Nyugaton a helyzet változatlan, és tőlünk ezt csak Lóri találta el, a filmbarátokból pedig csak Black Sheep. Páran az Elvisre szavaztunk, illetve Gáspár a Babylonra, tőletek pedig Sorter az Elvisre, te és Freddy pedig a Babylonra. Egyébként zárójeles gondolat, szerintem az érdemelte volna meg. Igen, bocs, mit ír a Gásper? Ja, az, hogy elfelejtettem elmondani, hogy a Gábor amúgy szintén a nyertest jelölte be a legjobb animációs rövidfilmnél, tehát szerintem is a The Boy, The Mole, The Fox and the Horse nyert. Így van. Na, tehát akkor ez azt jelenti, hogy megint mind a 2 csapat ugyanannyi ponttal gazdagodik. Tehát akkor igen, itt amúgy Gábor is eltalálta a díszletet. Jó, a következő az a vizuális effektek volt. Itt versenyzett a Nyugaton a helyzet változatlan, a Batman, a Fekete Párduc és a Top Gun Maverick és az Avatar. Hát itt lőn, midőn csodákat látunk, mindenki az Avatárt jelölte be, tehát itt 4 pontot kap a filmbarátok és a TuneUp csapat, és itt Gábor is eltalálta amúgy. Hát itt szerintem akkor lenne vége a világnak, hogyha ez nem az Avatárnak megy. Hát igen, tehát azért ez szerintem elég egyértelmű volt. Még akkor is, hogyha egyébként menet közben, amikor néztük a gálát, én elkezdtem vizionalizálni, hogy a Nyugaton a helyzet változatlan nyeri, mert tényleg az a film rengeteg váratlan díjat kapott, de szerencsére azért az akadémiának itt még megvolt a józan esze. Következő a legjobb smink és haj, ami szerintem szintén viszonylag egyértelmű volt, ugye itt is előtt volt a Nyugaton a helyzet változatlan, a Batman, Fekete Párduc 2, Elvis és a Bálna nyert, ugye hát Brandon Fraserből gyakorlatilag egy 300 kilós embert csináltak teljesen hitelesen, úgyhogy itt ezt a TuneUp csapatból mindenki eltalálta, tőletek is mindenki eltalálta, kivéve Sortert, aki a Batmanre voksolt, és Gábor is eltalálta. Hát jelenleg 14-12-nél járunk a TuneUp javára. Még nagyon sok van hátra. Igen. De. Akkor a következő az a jelmeztervezés, costume design. Itt a Babylon volt jelölve, az Elvis, a Minden, Mindenhol, Mindenkor, Mrs. Harris Goes to Paris, és a Fekete Párduc. Innen a győztes a Fekete Párduc lett, tehát a Marvel az bekaszírozott magának egy díjat. Itt hát a TuneUp konkrétan nem talált el ez nagyon meglepő semmit, ez 0. A filmbarátoknál meg hát Sorter, Black Sheep, és amúgy a TuneUp csapat is az Elvisre rakta, Freddy a Babylonra, és hát nekem volt itt egy találatom. Úgy, szép. Hogy... Szép, Gergő, ez hogy gondoltad? Nem azért, csak kíváncsi, mert ez abszolút meglepetés volt nekem,
Hogy Az miért? első Fekete Párduc is megnyerte ezt a kategóriát, és Igen? ezt nagyon Hm. szokták szeretni az Oscarnál, ezeket a nagyon tradicionális, más kultúrából származó dolgokat, és mondom, az első is, Hm. az is egy olyan papírforma volt, hogy az nyer, úgyhogy én azt csodálom, hogy ti nem erre raktátok. De oké, az Elvis is amúgy egy nagyon biztos, vagy egy jó tipp, mivel ott is hát azért az igazi fellépő ruhákat is szokták szeretni Hát azok a az csillogó öltönyök, akadémiánál. hát Igen, nem, tehát hogy nem az a van. csoda, hogy az Elton John film nem fért ebbe bele még annó, de igen. Úgyhogy, és a Gábor is amúgy a Fekete Ja, Párducot rakta, szép. úgyhogy ja. Úgyhogy Hát javítanak Gábor a az mindig filmbarátok. ügyes. Igen, egy pontot. 14-13, ha minden igaz. Igen. Jó. Következő kategória a legjobb hang. Nyugaton a helyzet változatlan, Avatar a víz útja, Batman, Elvis és Top Gun Maverick. És itt a Top Gun Maverick nyert, hála a jó égnek, ugyanis az azt jelenti, hogy a túnából 3-an eltaláltuk, kivéve Gáspár, aki az Elvisre szavazott, a filmbarátokból pedig eltalálta Sorter és te. Black Sheep az az Elvisre szavazott, Freddy pedig a Batmanre, és Gábor is eltalálta. Tehát akkor 1, 2, 3, 17-15. így van, Jól 17-15. számolom. Aha, Jó. Akkor a ez jó következő. lesz. A legjobb zene. Igen. Tehát az original score. Na basszus, hol van a kategória? Elnézést, egy kicsit bénázok. Semmi. Kis suspense. Na ez volt talán a legnagyobb what the fuck az egész gálán. Tehát ez gyakorlatilag bármelyik másiknak odaadtam volna én szívem szerint. Igen. Tehát akkor a legjobb eredeti filmzene, a Babylon, a Banshees of Inisherin, az Everything Everywhere All at Once, a Fablemans, és az All Quiet on the Western Front, tehát nyugaton a helyzet változatlan, és itt a nyugaton a helyzet változatlan nyert. Hát szerintem ennek amúgy egyedül Freddy D. örülő, nagyon-nagyon szerette ennek a filmnek a Tényleg? zenéjét. Wow. Igen, tehát hogy ő azt hiszem az adásunkban is azt mondta, hogy itt ennek kéne nyernie. Hát józan emberek meg a Babylont mondták, mert a Justin Hurwitz az olyan, mint Tarantino az írásnál, hogyha ő indul, akkor nyernie kell. Tehát, hogy ez ennyi. És hát így ennek az lett a vége, hogy senki nem találta el. Tehát 0 és 0, de még annyira, hogy a Gábor se találta Igen. el, mert hát a Babylonra egy hónapnál 3-an szavaztak, Lóri, András és Gáspár, a filmbarátoktól Black Sheep és én. A Sziget szellemei Ákostól kapott egy jelölést, meg Sortertől, és Freddy egy bátrat, vagy hát inkább egy másik ilyen kicsit biztosat húzott, hogy ő meg John Williamsre, mert hát John Williams is hát egy kicsit olyan, hogyha ő indul, akkor ő ott van. Úgyhogy igen, ez egy elég meglepő dolog volt. Én nem tartom rossznak a nyugaton a helyzet változatlan zenét, de hát ez egy Babylon. Ez egy Babylon. Na. Hát a Babylonnal nagyon csúnyán kikezdtek az akadémia tagok. Tehát egyrészt az, hogy operatőrre nem jelölték, aztán az, hogy simán a díszletért is megkaphatta volna, a jelmezért is megkaphatta volna, a zenéért is A megkaphatta. legjobb filmet is megkaphatta volna. Igen, még egyébként, sőt, színésznek is jelölhették volna akár a Margot Robbie-t, akár a Brad Pittet, tehát, hogy na mindegy, most ebben nem menjünk bele, de ez méltatlan, ahogy ezzel a filmben elbántak szerintem. Jó, ez van. Na, következő kategória, legjobb animációs film, zárójelben mondom, idén vagy úgy alakult, hogy 0-át láttam ezek közül, úgyhogy ezért izgultam a tippek miatt. Jelölve volt Tényleg, ugye... nem láttad a Pinocchiót Nem, se? semmit ezek közül sajnos, de majd bepótolom, igyekszem. Főleg, hogy a VLF-be beküldtek ezek közül egyet. Igen. Jelölve volt a Guillermo del Toro féle Pinocchio, Marcel the Shell with Shoes On, Csizmás a Kandor az utolsó kívánság, a Tengeri fenevad és a Pirula panda, és sokak nagy örömére a Pinocchio nyert, Guillermo del Toro újabb Oscart kapott, ha minden igaz, akkor kapott már ugye a Faun labirintusáért és a Shape of Waterért is, ha jól emlékszem, és ezt mindenki eltalálta Gáborral együtt. Úgyhogy ez szép.
Egy-két. Hát igen, amúgy én most kivételesen mindegyiket láttam ezek közül, és amúgy tényleg egy film sincsen ezek közül, ami nem érdemelte volna meg. Tehát mindegyik Uh-huh. minimum jó. És akkor Jó, 21-19 az állás. igen, igen. A következő az a legjobb rövid dokumentumfilm. Így van. Itt voltak jelölve, na ezt nem fogom szépen kimondani, szerintem Howlut? Legyen Valószínűleg így kell mondani, vagy maximum megköveztek, megadom rá az engedélyt simán. How do you measure a year? The Martha Mitchell Effect, Stranger at the Gate, The Elephant Whisperers. Itt az elefánt suttogók, az Elephant Whisperers nyert. Itt Gáspár szerzett a TuneUp csapatnak egy pontot, a filmbarátoknál pedig Black Sheep és én találtuk el, Lóri és Ákos a Martha Mitchell effektre tippelt, András a Stranger at the Gate-re, Sorter a The Martha Mitchell effektre, és a How do you measure a year-re voksolt pedig Freddy, és Gábor is. Ő pedig pontszerzőre rakta az elefántsuttogósra. Hát, na ez mondjuk amilyen teljes vak volt, tehát fogalmam Abszolút. nem volt, hát nem is jött be, de mindegy, semmi baj. Így tehát 22-21-re módosult Igen. az állás, izgalmas fejfej melletti küzdelmet láthatunk. Azt mondja, hogy következő film, vagy következő kategória a legjobb dokumentumfilm, jelölve volt a Minden, ami lélegzik, All the Beauty and the Bloodshed, a Szerelem tüze, Otthon a romokon és a Navalnyi, és hát az utóbbi nyert, ami egy elég ugye aktuál politikai választás volt, és ez azt jelenti, hogy senki nem találta el, semmilyen csapatban, abszolút össze-vissza szavazott mindenki, tőlünk Lóri, Ákos és Gáspár a Minden, ami lélegzikre, én a Szerelem tüzére, Sorter is a Minden, ami lélegzikre, Black Sheep, Gergő, Freddy, All the Beauty and the Bloodshed és Gábor is, de akkor ezek szerint ez is szintén egy nagy meglepetés volt, hogy a Navalnyi nyert. Ez egy Netflixes dokumentumfilm, hogyha jól tudom, vagy HBO-s? Valamelyik streaming szolgáltatón láttam, de ez elérhető, úgyhogy ha valakit érdekel, akkor rá is mehet. Igen. Jó. Következő az a nemzetközi film, Best International Feature Film. Itt jelölve volt az Argentína 1985, a Közel Belgiumtól, hát az Argentínából jöttem úgy, az IA, az Lengyelország, és Írország delegálta a Csendes lányt, a The Quiet Girl-t, és hát Németország a Nyugaton a helyzet változatlant. És hát itt eléggé egyetértett mindenki, mert mind a TuneUpból, mind pedig a filmbarátokból 4-4-es találat volt, és Gábor is. De Gáspár is eltalálta amúgy. Szülősi Gáspár. Igen, de Gábor is eltalált. Tehát igen, ez megint az a jelenség állt elő, hogy egy olyan nemzetközi film, mármint a legjobb filmek között egy nemzetközi film is jelölve volt, úgyhogy általában ez azért indikálja, hogy akkor valószínűleg, hogyha más nemzetközik nem jelöltek abban a kategóriából, akkor ennek kell lennie a legjobb nemzetközi filmnek. Úgyhogy, ez egy ilyen játék volt. De amúgy megérdemelte a film, tök jó film. Te ezt láttad amúgy? Nem, még nem sajnos. Majd. Hát, hogyha egy kis háborús nyomorpornót szeretnél, akkor a legjobb helyre mész. Vagy hát a VLF-be is kaptunk párat, úgyhogy majd azután Igen. szerintem. Te is amúgy csekkolod az eredményeket? Csak biztos, hogy nehogy elszámoljak valamit. Írom közben folyamatosan. Köszi. 26-25, ha minden igaz. Igen, úgy nézünk jelenleg. Jó, köszi. Na, hát azért vannak még kategóriák, úgyhogy még bármi történhet. A következő a legjobb vágás, ahol jelölve volt a Sziget szellemei, az Elvis, Minden mindenhol mindenkor, a Tár és a Top Gun Maverick. Itt pedig a Minden mindenhol mindenkor nyert. Hát az biztos, hogy a legtöbb vágási pont ebben a filmben volt, úgyhogy már itt a mennyiség alapján is
megérdemelte a film, de szerintem is egyébként nagyon jól volt vágva. Itt a túnából 3-an találtuk el, Lóri, én és Gáspár. Ákos a Top Gun Maverickre szavazott, közületek pedig eltalálta Black Sheep és Freddy, Sorter és te pedig a Top Gunra szavazott. Hát igen, ez a két film volt a legnagyobb esélyes, és Gábor is egyébként a mindenholra szavazott. Igen, tehát, hogy amúgy egy erős versenyző volt itt a mindenhol, és sőt, szerintem lehet, hogy tényleg ez volt a legjobban vágva, már csak azért is, hogy nagyon nehéz ugye ezt filmre lefordítani, hogy párhuzamosan nem tudom hány dimenzió megy, és hogy az ember ne veszítse el a fonalat. Tehát ez valami kegyetlenül nagy munka. Viszont én eddig mindig azt gondoltam, hogy ez inkább ezzel így elismerik az kicsit ilyen mozgalmasabb filmeket. Én mindig a Ford v Ferrari-ra gondolok ennél a kategóriánál, hogy az is kb. Csak ezt nyerte meg. És azért, mert hogy egyszerűen az egy mozgalmas, izgalmas film volt, és hát azt hittem bejön. Hát nem jött be. És akkor bocs, egy picit most elírkáltam, most nektek hány pontotok van így? Hát most jelenleg így 29 van nektek, és nekünk 27. 27, így van. Jó, köszönöm szépen. Kövi. A következő az az operatőri munka. Igen. Itt ugye jelölve volt a Bardo, az Elvis, az Empire of Light, az a Fénybirodalma talán, és a Tár, meg a Nyugaton a helyzet változatlan. És itt a Nyugaton a helyzet változatlan győzedelmeskedett. Itt egy ember kivételével mindenki erre tippelt. Egyedül Gáspár adta a Tárnak. De azon kívül akár Gáspár, akár a Filmbarátok csapat, ők mindannyian arra gondoltunk, hogy itt a Nyugaton a helyzet változatlan fog nyerni. Úgyhogy így úgy néz ki, hogy 32-31-nél járunk. Amúgy tökre megérdemelte a Nyugaton a helyzet változat, egy nagyon szépen felvett film volt. Nem bírom ezt a feszültséget. Igen. Jó, legjobb betétdal. Tell It Like a Woman, Top Gun Maverick, Fekete Párduc 2, RRR és This is a Lifetime. Mindenhol, mindenkorból. Itt pedig az RRR nyert, szerintem megérdemelten, egy zseniális filmhez, egy zseniális dal. Itt, Isten, az a dal, ez a bollywoodi őrület, ezt imádom, hogy ez díjazni lehetett. Tehát, hogy köszönöm az akadémiának. És hát Ákost innen is megrovom, ugyanis ő Lady Gaga dalára tippelt a Top Gun Maverickből, pedig rajta kívül mindenki eltalálta mindkét csapatból, tehát Team Filmbarátok 4 ponttal gazdagodik, a Team Túnáp 3 ponttal gazdagodik, és Gábor is kap pontot. Úgyhogy akkor 35-35. De hogy ilyenkor meg szoktad hallgatni a dalokat? Hát... Amik jelölve mikor? vannak, hogy legalább úgy valamennyire képben legyél? Előzetesen? Nem. De úgyis egyáltalán. Nem, abszolút nem. Én direkt meghallgattam őket, és hát így nyilván a NATO-nát azt utána többször is. De a Fekete Párdusznál tök jó a dal, a Lady Gagának is. Én szeretem a Lady Gagának a dalait, és ez is tök jól sikerült. A másik kettő, hát This is Life, azt szerintem borzasztó. A Tell It Like a Woman meg az meg elég sablon pop dal. Hát igen. Úgyhogy abszolút megérdemelt. De egyébként a Top Gun is szerintem esélyes volt, tehát Ákos nem tippelt annyira nagy hülyeséget, de szerencsére azért szerintem a maradandóbb és emlékezetesebb dal kapta a díjat. Igen. De én is majdnem amúgy a Top Gunra tettem, mert hogy azért Lady Gagát szereti az akadémia szerintem. Persze. Úgyhogy nem tévedett akkor át azért az Ákos, meg azért örülök, hogy így döntött, mert egyenlített. Hú, de az valami rohadt kellemetlen volt az előadott dal a Lady Gagától. Nem tudom, azt kirendezte, de képzeld el, hogy egy kamerával így belemásztak az arcába, ilyen 1 centire, tehát láttad kb. Így a bőrdarabokat így a Lady Gaga szájának a szélén, ilyen zsíros haja, pólóba ott énekelt, és így nem értem, hogy ez mi. De ott volt a díjátadón a Lady Gaga. Aha, igen, eladta. Mert Gábor mondta az Oscar adásunknál, talán Lady Gaga nem tud elmenni, mert hogy forgatja a Jokert. Hát valaki ott volt, aki Lady Gaga. De ott volt. Igen, valaki ott a testdublőre, vagy nem tudom, tehát ez lehet, hogy felvétel volt, de mindegy, szóval az a performance
Annak ellenére, hogy tök jól énekelt, nagyon kínos volt, szerintem. Szép. Jó. Forgatókönyv? Yes. Eredeti forgatókönyv? Uh-huh. Jó. Hát itt jelölve volt a Minden, mindenhol, mindenkor, a Sziget szellemei, a Fableman család, a Tár és a Szomorúság háromszöge, és itt a Minden, mindenhol, mindenkor nyert. Ezzel szerzett a tyúnápos csapat 2 pontot, itt Lóri és Ákos találta el, András és Gáspár a Sziget szellemeire voksolt, a Filmbarátok csapat 1 pontot szerzett, mert itt csak Sorter tippelt a Minden, mindenhol, mindenkorra, és hát a maradék, tehát Freddy, Black Sheep és én, meg amúgy Gábor is a Sziget szellemeire raktuk. Én azért raktam amúgy itt a Sziget szellemeire, mert én nem gondoltam volna, hogy ekkorát fog tarolni. Nem szoktak ekkorát tarolni filmek, mint a Minden, mindenhol, mindenkor most. Igen, azt hittem, hogy én is szórás lesz, tehát a forgatókönyvet megkapja a Sziget szellemei, és akkor a legjobb filmet meg a Minden, mindenhol. De, és így abszolút érmefeldobással döntöttem el itt, mert szerintem mind a 2 hatalmas esélyes volt. De valamiért igen. Most ez nem jött be, túl ír volt szerintem ez a film az akadémiának. Pedig pont szokták szeretni ezeket az ilyen csendesebb drámákat, de hát úgy tűnik, hogy ja. Hát mindegy, azért megérdemelte volna. Ja. Lapozzunk. A Martin McDonagh amúgy azt hiszem már kapott, nem a 3 óriás pokert. Nem. Nem képzeld el, hogy nem nyert még. Akkor pedig az a csávó, ő egy író inkább szerintem, mint rendező, és ehhez képest pedig nincsen még írói oszkárja neki. Ez van. Na, adaptált forgatókönyv, jelölve volt a Nyugaton a helyzet változatlan, a Törbejtve az üveghagyma, ezt kérdezték tőlünk streamen egyébként, hogy ez miért adaptált, minden folytatás az adaptált kategóriában indul alapból. A Living című film, a Top Gun Maverick, na jó, hát ez oké, hagyjuk, és a Woman Talking, Sarah Polley-tól, és az utóbbi nyert, Woman Talking, ez volt a legnagyobb esélyes, és a Túnából 4-en eltaláltuk, a filmbarátokból pedig Sorter és Gergő, azaz te találtad el, Black Sheep és Freddy pedig a Nyugaton a helyzet változatlanra voksolt, és Gábor is eltalálta. Komment? Hát én nem láttam a Women Talkingot, úgyhogy nem tudok erre mit mondani. Én szívem szerint a Törbejtvének adtam volna, mert szeretem, hogy Ryan Johnson ír, de hát mindegy. De egyszer eljutunk odáig, hogy Ryan Johnson Oscar díjas lesz, egyelőre még csak Oscar jelölt. Akkor, ha minden igaz, akkor 41-38, ugye? Igen, 41-38. Ez az fiúk, meg tudjuk csinálni? Én is ilyen őszintén örülök. Még mennyi van már? 1, 2, 3, 4, 5, 6, még 6 kategória van, tehát itt még bármi történhet. Ja, én is ezzel nyugtatom magam, nagyon kedves, hogy te is próbálkozol. Igen. Igen, szóval most megyünk a női mellékszereplőre, igaz? Így van. Jó, női mellékszereplő. Itt Angela Bassett a Fekete párducért, Hong Chau a Bánáért, Carrie Condon a Sziget szellemeiért, Stephanie Su a Minden, mindenhol, mindenkorért, és Jamie Lee Curtis a Minden, mindenhol, mindenkorért. Hát itt egy kövér nullát produkáltunk mindannyian. Konkrétan Angela Bassettre a 9 tippelőből, Gábort is beleszámítva 8-an szavaztak, köztük amúgy én is. Egyedül Freddy lógott ki ebből, mert Stephanie Su-ra tippelt, úgyhogy ez egy nagy kövér nulla, hát így mindenkinek. Pedig én is azt hittem, hogy zsebben van az Angela Bassettnek kb. És amúgy meg is érdemelte volna kb. De hogy Jamie Lee Curtis biztos, hogy nagyon szépen szopja a virsli ujjakat. Más tippem nincs, nagyon sajnálom. Én abszolút nem értettem, hogy ez miért. Tehát oké, nem volt rossz, de hát a legjobb alakítás díja az évben. Tehát, hogy ennél mindenki jobb volt szerintem. Igen, őszintén. Abszolút. Tehát akár az összes többi jelölt. Na mindegy. Ennyire a Halloween Enzél is megkapott. Hát
Annak is járnám, hogy valamilyen díj, de hát Na, mindegy. ez egy Én kedvelem film. azt a filmet. Igen, én is kedvelem. Tényleg kétszer láttam, úgyhogy Aztán. nem tudom bántani. Na, következő legjobb férfi mellékszereplő. Brandon Gleeson Sziget-szellemei, Brian Tyree Henry Kiút, Judd Hirsch Fableman család, Barry Keoghan Sziget-szellemei és Ke-Huy Quan Minden mindenhol mindenkor. Hát ez papírforma. Picúr nyert, szerintem egyébként megérdemelten, nagyon jól alakított, és ez is egy tipikus ilyen nagy amerikai álom visszatérés, hogy ugye a gyerekszínész, aki aztán eltűnt, és nem tudom, már nem tudta befizetni a egészségbiztosítását, meg minden baja volt, és akkor most visszatér, és akkor megdicsőül, és mindenki szereti, és jól is játszott egyébként a filmben abszolút, úgyhogy nem sajnálom tőle. Ezt mindenki eltalálta, az összes tag, tehát akkor 45-42, ha minden igaz az állás. Igen. Jó. Női főszereplő, igaz? Igen. Itt versenyben volt Ana de Armas a Szösziért, Kate Blanchett a Tárral, Andrea Riseborough a To Leslie-ért, Michelle Williams a Fableman családdal, és Michelle Yeoh a Minden mindenhol mindenkorral, és itt a győztes Michelle Yeoh volt. Itt a TuneUp 3 pontot szerzett, Lóri András és Gáspár tippelt rá, Ákos egy Lutrit rárakott a Tárra, nem, amúgy az is egy elég esélyes versenyző volt. Annyira, hogy a filmbarátoknál is ketten rátippeltek, a maradék 2 ember, Sorter és én, pedig Michelle Yeohra, úgyhogy mi itt 2 pontot szereztünk, és amúgy Gábor is a Michelle Yeohnak akarta adni a díjat, vagy rátippelt. Hát Gergő, te mindent megpróbáltál, te jóra szavaztál, de hát nem. Igyekeztem sajnos, de nem volt elég. Na, következő kategória, legjobb férfi főszereplő, Austin Butler, Elvis, Brendan Fraser, a Bálna, Colin Farrell, Sziget-szellemei, Bill Nighy, Living, Paul Mescal, volt egyszer egy nyár, Brendan Fraser nyert, hát felrobbant volna az internet szerintem, hogyha ez nem így van, tehát akkor nagyobb népharag lett volna, hogy a DiCaprio már megint nem kapta volna, meg nem tudom, sokat gyára, most ezt mindenki akarta, mindenki neki szurkolt. Jó is volt a filmben szerintem, de egyébként hatalmas esélyes volt, tudtommal az Elvis is, egyébként Colin Farrell is, de a filmbarátokból mindenki eltalálta, Gábor is eltalálta, tőlünk pedig Gáspár kivételével ennye-benye is eltaláltuk, Gáspár az Elvisre szavazott, úgyhogy ez azt jelenti, hogy 4 pontot kap a filmbarátok csoport 48, és a TuneUp pedig 3 pontot kap, 51 az állás. Hát igen, Brendan Fraser elég nagyot alakított ebben a filmben, úgyhogy... Igen. Minden hája a megkent alakítás. Jó, Bocsi. oké. Rendezünk? Rendezzünk. Jó, pillanat. Igen. Szóval a legjobb rendező kategória Steven Spielberg a Fableman családdal, Martin McDonagh a Sziget-szellemeivel, Todd Field a Tárral, Ruben Östlund a Szomorúság háromszögével, és Daniel Kwan és Daniel Scheinert a Minden mindenhol mindenkorral. Itt a győztes a Minden mindenhol mindenkor volt. A TuneUp csapatból egyedül Ákos tippelt Steven Spielbergre. Hát, bocsánat, le is csesztem ott a streaming közben, hogy miért. Kis basztat remélem utána a szobában. Igen, gondolkodjam már el. Hát de érdekes, de hát lehet, hogy tudod így, ő akart lenni az, aki majd most beletalálok a lehetetlenbe. De igen, tehát a Daniels formációnak viszont a többi 3 tag a TuneUpból, tehát Lóri András és Gáspár nekik adta, és a filmbarátokból pedig mindenki a Daniels formációra voksolt, és képzeld el, hogy Gábor viszont egy húron pendült Ákossal. Ő is Spielbergre tippelt. Ami fura, nagyon fura, de fogalmam jó. Úgyhogy ja, ez egy, de megdolgoztak érte a Danielzék, tehát hogy egy ilyen nagyon
sajátos és szinte lehetetlen küldetést hajtottak végre ezzel a filmmel, és nagyon-nagyon sok minden múlott a rendezésen. Hát, most kicsit már úgy kifújom a levegőt, megnyugodva, de még azért egy kategória hátra van. Itt még bármi lehet. Bocsánat. Megőrzöm a professzionalizmus látszatát. Legjobb film. Mi nyerte? Vajon Nyugaton a helyzet változatlan? Vagy az Elvis? Avatar? A víz útja? Minden mindenhol mindenkor? Fableman család? Tár? Sziget szellemei? Top Gun Maverick? Szomorúság háromszöge? Woman Talking? Természetesen a legnagyobb esélyes nyerte. Minden, mindenhol, mindenkor. Lóri kivételeivel mindannyian eltaláltuk a túnából. Lóri a Sziget szellemeire tippelt. A filmbarátokból pedig eltalálta Freddy és te. Sorter a Fableman családra tippelt, Black Sheep pedig a Sziget szellemeire, és Gábor is eltalálta a Minden mindenhol mindenkort. Tehát a TUNAP kap még 3 pontot, így végül 57-tel zártuk a tippjátékot. A filmbarátok pedig 2 pontot kap, és 54 ponttal zárja a tippjátékot. Yeah. Nem 56 lett nektek amúgy a végén? Nem tudom. Lehet, hogy 56. Elnézést, hogyha elszámoltam, de igen. Én nekem annyi dereng, akkor az de nem, legyen. 56, tudod, hogy 56. Oké. De nem igazán releváns a dolog. Most így mondanám, hogy szomorú vagyok, de egy idő után megszokod. Aha. Tehát, hogy igazából bármit meg lehet szokni. Megszopni. Ugye? Vadász a szopni jársz ide, van ez a híres vicc. Nem baj. Hát barát, te veszíteni jársz ide. Ezek vagyunk mi. Mennyi is az állás baj. így akkor összességében a évek alatt? Hát én úgy emlékszem, hogy akkor most szereztetek egy 6. pontot. Így van. Nekünk pedig hát legalább nem olyan nehéz fejben tartani, mert nem változik 6 éve az eredmény a dolgon. Majd a 7. talán. 7. te magad légy. Yeah. Aha, igen. Nem tudom, hogy lesz-e még értelme, akkor már úgy fogunk jelölni, hogy még a jelölteket sem nézzük meg. Még azokat sem tudjuk. Jó, okay. Vagy nem játszunk semmit. Igen, ez egy szarjáték. Itt az idő, hogy dühösen felborítsd az asztalt, és szétdobált a játékfigurákat. Hát tudod, így lehet lenne hozzá kedvem, de nem baj. Az a lényeg, hogy mi jót játszunk, mi összeülünk, beszélgetünk erről egy picit ilyenkor, és majd valahogy legyűrjük a bünti filmünket. Majd nehezen, keservesen. De legalább ti is kaptok belőle valami jó kontentet. Nem fogom elmondani a többieknek szerintem. Beírjam én a közös csoportba? Hát nem tudom, hogy mi legyen vele. Jó, ezt rád bízom, hogy közöld a rossz hírt. Ez kicsit, amikor az orvosnak közölnék el a páciense, hogy gyógyíthatatlan. Hát nem irigyellek, de ez van. Na, bünti film. 2 opciót is fel tudok ajánlani. Az egyik egy élőszereplős film, a másik pedig egy animációs film. De várja, most az a baj, hogy most így bármit mondok, ennek már súlya lesz. Ne, Tehát ezt utána számon tudják rajtam kérni a fiúk. Ugyanolyan rossz, mint a 2. Úgyhogy... Igen. Akkor én a 3. szeretem. Nem, legyen az élőszereplős. Nem tudom, miért engem a rossz animációs film sokkal jobban felbasz, mint a rossz élőszereplős. Jó. Úgyhogy remélem nem az Oroszlán királyt. Nem. Egyébként szerintem idén kicsit könnyebben megúszszátok ezt a játékot. Csak annyit mondok, hogy cup-cup. Ez mond-e valamit? Melyik film? Az állam.net? Yes. Komolyan ezzel készültetek? Az Disappointed noises. Nem készültünk, bassza meg, ez a baj. Tehát, hogy most kellett kitalálnom felvétel előtt fél perccel, hogy mi a szart adjunk. Szerintem amúgy a csapatnak szerintem rajtam kívül mindenki látta ezt a filmet már. Tényleg? Amúgy én nem láttam biztosan. Nem, én is lehet, hogy a Black Sheep-éknél meg a Videománián láttam róla videót.
de én az egész filmet nem, szerintem mindenki más ezt látta. Na jó, De... akkor valamit kiket. Ez nem lehet így. Vagy akkor legyen inkább az animációs, és akkor Az a legalább kisúk. 2 dologgal készültél. Azt is látta szerintem mindenki. Bassza meg. Na jó, akkor valami. Nem, mindegy, jó ez, teljesen mindegy, tehát nem az számít, hogy most mi a büntifilm. Ezt mi basztuk el, bocsánat, hogy nem találtuk ki nagyon előre, de jó lesz ez, tehát Álom.net, ez zseniális film. Mindenkinek ajánlom. Jó, oké, akkor meg fogjuk nézni az állam.net-et. Nem adok határidőt, mert nyilván nem tőlem függnek ezek a dolgok, de akkor valószínűleg ebből is lesz egy minőségi, filmbarátokhoz méltó, és az Oscar tippjátékhoz illő audio kommentár valószínűleg. Na, szuper. Hát akkor nagyon szépen köszönjük elsősorban a filmbarátoknak, hogy ismét ilyen remekül szerepeltek ebben a játékban, és a hallgatóknak is, hogy velünk tartottatok. Jó volt egyébként nézni ezt az Oscart, én élvezem ezt a tippjátékot, mert most azért tényleg eléggé sötétben tapogatóztunk, tehát izgalmas volt így, hogy ennyire korán kellett tippelni, de hát talán majd jövőre megfordul a kocka. Aha. Ja, mindig így gondolok, minden január 1-én ezt érzem, hogy na majd most, na majd idén. Uh-huh. És valószínűleg akkor fogok elbukni, amikor elvész belőlem már ez a lelkesedés. Na jó, úgyhogy akkor ennyi volt most ez a kis kibeszélőnk. Nagyon szépen köszi, Gergő, hogy itt voltál, megbeszéltük ezeket a remek eredményeket, és a hallgatóknak is, hogy végighallgatták, és hát azt mondanám, hogy igen. Hát vagy talán jövőre. Hát, de egyre közelebb vagyunk. De nem tudom, emlékszel amúgy a különbségekre, hogy így korábban mennyi szokott lenni, vagy mennyi volt? Mert most így amúgy nem voltunk olyan messze. Nem, ennél több szokott lenni, azt hiszem. Tehát, hogyha most tényleg csak 2 pont a különbség, akkor ez eléggé szoros. Szinte nyertünk! Igen, tehát végül is akár nézhetjük úgy is, hogy ti is nyertek. Mindenki nyert. Uh-huh. Na jó, oké. Akkor még egyszer köszi mindenkinek, hogy itt voltatok, és akkor terveink szerint jövőre is majd egy ugyanilyen tippjátékot fogunk rendezni. Alig várom. Na, minden jót kívánok nektek, sziasztok! Sziasztok! Hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit, én András vagyok, ez pedig a Filmbarátok Podcast és a TuneUp Radio Na még egyszer, Podcast. Podcast, azt meg. ezt hagyd benne, légy.